Be kéne vigyél a városba. Az esküvője napján? Visznek is valamit, vagy csak hoztak? Új világ van. Nem számít ki úr, ki paraszt. Csak magyar legyen. Zsidók jöttek. Hányan vannak? Egyelőre kettő. És mi a rossz sebet akarnak? Bosszút? Vissza kell adni mindent. Ki fog derülni minden. Rossz előérzetem van. Jonni jöttem. Ilyenkor? A jegyző és a feleségem. Ők íratták alá velem a feljelentést. A ház. A bútorok. Ez a miénk. Itt minden a miénk. Gyilkos vagy. Mindenki tudja.